Na rakjuk rendbe az idővonalat. Természetesen ez ilyen folyamatos problémakör lesz. A Dokinak van itt valami kísérlete, úgy látom kín. Okay, Doc, let's run through this again. Kittenem, ma éjjel el kellene árulnia a Trixinek. Amikor elárulja, Tannent letartóztatja a zsaru. Parker, hey, do you think he's related to Jennifer Parker, my girlfriend? Could be. Lehet, hogy ez a barátnője, ő kapja, jó, oké, a rendőr. És akkor a Tannenök nem érvényesülnek, tehát béke lesz és nyugalom. Vissza az ukkocsmába, és el kell érni, hogy a... Tényleg? Jaj, de... Hát nagyon szexik vagyunk, gyerekek. Nem lehet. Oké, áruhában vagyunk. A jellegtelen külső miatt ő átszázható. Aha, őt meg már mindenki kergeti. A mafiózók, a rendőrök. Ő elbújik. Az a garmi szálló. Jó, a szállodában van a Doki. Oké. Teljesen jó, és oda fog parkolni ezzel a kis alig felismerhető autóval? Jó van. Ott van az Edna. Itt meg, ez mit keres itt? Looks like Emmett's been busy. Emmett szorgoskodott. Mindjárt megnézzük, hogy mit szorgoskodott az Emmett, de nem lehet arra menni. Jó. Nézzük meg errefelé, hát ha látjuk, nem látjuk. Nem derül ki, hogy mit irányít ez a szutyak. Lélekmentő, Edna megint valami jótékonysági akcióban van benne, kedvenc újságírónő. Tannent zukkocsmájába tartok. Nem? No. Legalább annyi szégyenérzet van magában, hogy hazudik róla, azaz. Na másodperceinkkel, hallgassam meg a hallgassam meg a dalait. Ez mi a szar volt ez? Egy apró kísérleti prototípus. Van egy kutya is benne. Az emberiség fejlődése érdekében természetesen van a... Harry? Mr. Callahan, what are you doing in that getup? Ez az új külső. My new look. I'm trying to prove that you can dress like a gangster without being a gangster. Úgy öltözünk, mint egy gangster, de nem leszünk gangsterek. Most exkluzív interjút adjunk neki, de most néhány lelket megment. Én megnézem meg a legújabb... Hol már a tavalyi hó? Oké. Na. A Doki újabb életveszélyes kísérletbe fog. Nézzük meg. Jaj, mit csinál? Kijavítunk néhány problémát a Hillvalley Expo-ra tervezett bemutatóra. Távirányításos autó, ami bámulatba ejti a világot. Aha, jó, örülök neki, hogy vigyáztál Einsteinje. Készséges kísérleti alany. Mintha már évek óta vele dolgozott volna. Hát igen, ez meglepő. És hogy ment a sorod? Mindent nekem köszönhet. Az a vita az apjával megadta a lökést, hogy ne a bíróságon dolgozzon, és a tudományos életet preferálja. Jó van. Mi van meg? Ajaj. Kutya! Vigyázz magadra, kutya!
Na. Tényleg távirányító. 23 mérföldes sebességet eléri. Akkor csodát fogunk látni. Repül. Beszart. Csináltam múltban egy repülőautót. Vészhelyzeti leállító mechanizmus van. Semmi ok aggódni, végülis mindenki. A szép 1950-ben repülőautót csinált a doki. Einstein megvan, csak a bíróság tetején. Oké, a fogadóba ott a doki. Aki úgy látom, hogy meglátta, hogy mi van. Don't worry, Emmett. I'm sure you'll get it right someday. Oh, I'm not worried about that. Right now, I'm more concerned with Einstein. Einstein miatt aggódik, jó van. Oké. Van még itt több válasz, lehet mesélj nekem Trixie-ről. You know anything about Trixie Trotter? The songbird of the Sierra? A Sierrák énekes madara, az éjszak pacsirtája, az előhegység lotyója. Sose hallott róla. Tannent zúkocsmájába pedig nem jár be, mert hogy meghallgassa. Jó van. Ki ez a Parker? Az a rendőr. Jó, zsaru, amikor éppen nem iszik, tehát... Persze, mostanában folyton iszik. Jó. Mi van Ednával? A couple months ago, I could swear she was making goo-goo eyes at you. That was before my father had her stay sober society meeting thrown out of our kirobta a house. józan életűek társaságát a házból az apja, és most már gúnyolja őt. Oké. Mi sült el balul? I'm not entirely sure. Nem tudja. As soon as we get Einstein down, I'm gonna go look for it. Oké, majd akkor szedi le, hogyha... Vagy akkor hogyha megmentették Einstein. Ja, ha meg lenne az ügyintézői állásra, bemehetne, de most nem sikerült ez. Új zárban, jobban őrzik a helyet. Jó, hát akkor megkaptunk minden információt azzal kapcsolatban, hogy... Tehát Trixie-nek vallania kell, azt értem. Arra mehetünk? Mozi. Cool. Frankenstein-t játsszák a moziba. A cápának a poszterje még mindig ott van. Dokival tudunk beszélni? Szia, Doki! Hey, Doc. How's the room? It's a little cleaner than I would have imagined for a depression era flophouse. How are your investigations going? Hogy halad a nyomozás? Na. Azt mondja, hogy I haven't really made any progress with Trixie yet. nem jutottunk előre a csajjal. Ma éjjel kell befújja. Jó. Maga a parkban van. Nem is emlékezett rá, értem. Sosem mert nyilvános kísérleteket folytatni. Frankenstein, ha megnézte, akkor megváltozik az életed, de... Most a rakéták rettenetes ötlet, és hamarosan rá fog jönni, hogy nem működik. Majd bemegy a moziba, megnézi a Frankensteint, és kitisztul a feje. Jó, tehát őt meg... Aha, ott a jegy. Megszáll az a film alatt szállja meg az ihlet. Elforgatja a kereket, ami felemeli a sötét alakot a toronyba, és a villámcsapás, és nem csak az volt az egyetlen felvillanyozott agy. Oké, akkor addig menj meg Einstein. Aha, nem bírja a magasságot a kutya. Ha elvonjuk a figyelmét a fiatal énről, a többit intézi. Hol van a kocsi?
Nobody's buying cars these days, so it should be safe. Senki nem vesz autót mostanában, úgyhogy ez nem gond, és a... Tannen's always such jerks anyway. Miért bunkó minden Tannen? Rogue, Neanderthal, Kóbor Neander völgyi gének, oké. Jó. Just keep your head low, Doc. I'll be back soon. Rövidesen visszatérek. Megtudtuk, hogy őt be kell küldeni a moziba. Menjünk tovább. A fodrászüzlet zárva, cipőt már nem kell pucolnunk. Arra nem mehetünk tovább, úgy látom, hogy irány a kocsma. Hátulról. Melbe. Oké. Menjünk el a kocsmába. Töltőképernyő. Who sent you? Ulysses S. Grant. What did you bring me? Meat and potatoes. What's the word? Words are for wimps. Szóval ez, 3 titkos hülyeséget kell tudni, és akkor beengednek. Who said you were worthy? Am I? Take a hike, squirt. Oké, ez nem jó válasz volt. Who is the king of Siam? Öcsém, micsoda kérdések. The old gray mare? Ez nem nyert hangszórót. Who died and made you boss? Ki tett téged főnökké? Am I? Hát, ez így ebben a formában. Who died and made you boss? The old gray mare? Nem nyert hangszórót. Who told you to come here? Kinek van ma pehje? Joe Piscopo? Who said you were worthy? Magáért kikezeskedik. Boss Hog? Nem nyert hangszórót. Who gave you the right to Ki knock mondta, on my hogy az door? ajtómon kopogtathatsz, vándor Bosch? Euronymous Bosch? Who gave you the right to knock on my door? Could you repeat that? Who gave you the right to knock on my door? Megismételni. Oké. Doris Day? What will you do tomorrow? Remélem, hogy Lego kiheverem. your ego? Nem nyert. Who said you were worthy? Doris Day. Doris Day? Nem. Who said you were worthy? Kezeskedik értünk. Nem a Joe kezeskedik. Who is the king of Siam? Kinél van... Mi? Jó, tehát, hogy így el kéne találnunk, The old hogy... gray mare? El kéne találnunk a válaszokat. Egyelőre And made you boss. kitett engem főnökké? Joe Piscopo? Nem ő tett minket főnökké. Who is the king of Siam? Jó, hál' Istennek ugyanazokat kérdezi, tehát egyszer eltaláljuk. Bruce Springsteen? De nem nyert hangszórót a Siam Who királya. is the king of Siam? Doris Day? Doris Day? Nem. Who said you were worthy? Na, a Doris Day kezeskedik értünk, azt Doris tudom. Day? Nem. Who gave you the right to knock on Akkor a my Doris door? Day mondta, hogy az ajtaján lehet kopogtatni? Doris Day? What will you do if I Mit break csinál, ha your leg? fejbe verem? Ugrálok Jump for örömömben? joy? Nem.
Who gave you the right to knock on my Ki door? mondta, hogy az ajtómon kopogtathatsz, Vándor? Doris Day. Doris Day? What will you do tomorrow? Mit fog Doris Day csinálni holnap, vagy én? Nem kiheverem, nem romokban fogok heverni, talán. Wait till Wednesday? Nem nyert. Who is the king of Siam? És megint az első kérdés az olyan, hogy Siam királya, az nem tudjuk mi. Dick Tracy? The old gray mare? Nem. Who said you were worthy? The old gray mare? What will you do when I send you away? Mit csinál, ha elzavarom? Napiránt tevezek. Nem nyert. Who is the king of Siam? Jaj, Istenem. Ez a kinél, Siam királyának a hitele. Hieronymus Bosch? Nem. Who said you were worthy? Jó. Dick Tracy The old gray mare? kerzeskedik. What will you do when I send you away? Napiránt nem evezek, nem kérdezek vissza, Gint nem vedelek. Nem fogunk romokban heverni? Wait till Wednesday? Where do you live? Hol lakunk? Oké. Róma? Rome. Nem nyert hangszórót, nem Rómába lakunk. Who told you to come here? Kinek van ma pehje? Joe Piscopo. Piscopo? Nem. Who died and made you Ki tett boss? engem főnökké? Doris Day? Doris Day? Nem. Hát ez... Who told you to come here? Kinek van ma pehje? Legyen Bruce Bruce Springsteen? Springsteen? Nem. Who told you to come here? Akkor legyen Bosch. Hieronymus Bosch? What will you do if there's a raid? Mit csinálok razziát? A napiránt tevezek. Row my boat? Nem. Who told you to come here? Bosch. Hieronymus Bosch? What will you do if there's a raid? Razzia esetén könyvet Read a olvasok. book? Nem. Who Fú, died and made you boss? engem főnökké a Dick The old gray Tracy-te. mare? Nem. Okay, those guys going into the speakeasy were obviously speaking in code. Hát erre rájöttünk Who mi is is. the king of Siam? Hieronymus Bosch? Nem tudom, ki Siam királya még mindig. Who is the king of Siam? Nem Bruce Springsteen volt. Bruce Springsteen? Nem. Who died and made you boss? Jó, Dick Tracy tett minket The old gray főnökké. mare? Ezt már kitapasztal... Ja nem. Még ez se. Who Hát is tiszta the béna king of vagyok. Siam? Siam királya. Akkor az lenne a Dick The old gray Tracy? mare? Nem. Siam királya. Who is the king of Siam? Rohadjál meg! Egyik se. Mi? Doris Day? Nem. Who told you to come here? Bruce Springsteen? Ki mondta, hogy jöjjünk ide? Hát nem. Who Azt a told you to rohadt. come here? Jó, Boschnak pekje Hieronymus van. Bosch? What will you do if I let you inside? Mit csinálok, ha beengedem? Ezeket nem. Romokban Wait. fogok heverni? Till Wednesday? Nem. Azt a doki nem mentheti, igen, hogy eltereljük a fiú figyelmét. Jó, ez még egészen másról beszél, mi meg nem azt Who csináljuk. told you to come here? Kinek van ma pekje? Bruce Springsteen? Még ezt nem Who fogom gave you the megjegyezni. right to knock on my door?
The old gray mare? Who died and made you boss? The old gray mare? Nem. Who gave you the right to knock on my door? Ki mondta, hogy kopoghatunk az ajtón? Doris Day. Doris Day? What will you do when I send you away? Hát ugrálok örömökbe. Nem. A jelszó az... Who died and Nem, made you nem lett boss? leegyszerűsítve. The old gray mare? Who died and made you boss? Jó, szóval a főnökké a Doris Day Doris tett Day? minket. Nem. Who gave you the right to knock on my door? Akkor a Doris Day engedte, hogy kopogjak? Doris Day? What will you do when I send you away? És a Doris Day vonalon nem olvasunk könyvet, nem kérdezünk vissza, nem iszunk gin-t, nem heverünk romokban? Hát, én kiheverném. Ego? Nem. Who died and made you boss? Tehát főnökké a Doris Day tett minket, ugye? Doris Day? Nem. Who said you were worthy? Kikezeskedik, értem. Az lesz a Doris Doris Day? Day? Nem. Még kell nekem ilyen Who bonyolultan. told you to come here? Nekem van pekhem ma. Bruce Springsteen? Who told you to come here? Joe Piscopo? Sok a válasz Who told you to lehetőség. come here? Boss. Euronymous Bosch? What will you do if I let you inside? Na, mit fogok csinálni? Könyvet Read a book? olvasok. Nem. Who said you were worthy? The old gray mare? What will you do if I let you inside? Mit csinálok, ha beengedem? A könyvet olvasok, nem jó. Ezért a visszakérdezés valószínűleg nem jó. Nem... Mit fogok csinálni rá? Nem tudom, mi a válasz. Ez kurva jó. Napirend Row terv. my boat? Nem. Who died and made you boss? Főnökké a... Doris Day? Nem a főnökké, ő se ő tett. Who said you were worthy? Akkor a... Doris Day Doris kezeskedett, Day? értünk? Nem. Who said you were worthy? Dick Tracy? The old gray mare? What will you do when I send you away? Hú, ha elküld engem, mit csinálok? Napirend tervezek? Row my boat? Nem. Who gave you the right to knock on my Ki mondta, door? hogy kopoghat az ajtómon? Az Doris volt a Doris Day? Day. What will you do if I break A your fejbe leg? vernek minket. Romokban Wait. heverünk? Till Wednesday? Nem. Who died and made you boss? Főnökké a Dick The old gray Tracy. mare? Nem. Who told you to come here? Pekje a Bosnak van. Euronymous Bosch? What will you do if there's a raid? Razia esetén könyvet Read a olvasunk. book? Nem. Who said you were worthy? Doris Doris Day Day? kezeskedik, értünk? Nem. Who is the king of Siam? A Sziám királyát azt még egyszer nem találtam el. Boss Hog? És Who said you were worthy? Doris Day Doris kezeskedik? Day? Nem. Bazd Who meg. told you to come here? Jó, Bosnak van pekje. Euronymous Bosch? What will you do tomorrow? Mit csinálok holnap? Could you repeat that? What will you do tomorrow?
Mit csinálok holnap? A könyvet olvasok, nem jó. A napiránt elevezek, nem jó. Visszakérdezni, nem jó. Nem zsomba. Sidle up to your boss? Nem. Ez biztos nem jó. Oké, most már meguntam. És azt mondja, hogy föl a Google-re Back to the Future Episode 2 Walkthrough. Adjál nekem segítséget, mert mindjárt beőrülök, hogy erre mit kéne válaszolnom. Aha. Tök jó, angolul írja, nem magyarul. Jó. Puskázunk. Van egy leírás. Én vagyok. Am I? What will you do if there's a raid? Mit csinálunk razzia esetén? Rádiózunk segítségért? Az a baj, hogy a magyar az... Could you repeat that? What will you do if there's a raid? Tehát azt mondja, hogy rádiózunk segítségért angolul a válasz, de magyarul ez nem tudom melyik. Jump for joy? Nem. Ez nem nyert hangszórót. Who gave you the right to knock on my door? Oké, azt mondja, hogy kiengedte, hogy kopogja az ajtón. Az... Doris Day? What will you do if there's a raid? Hát ez nagyon jó lesz, ez a rádiózást föl se ajánlja. Lego your ego? A Lego your ego, igen, most figyelek az angolra, mert hogy ott van, hogy az akkor van, ha eltörjük a lábunkat. Jó. Who is the king of Siam? Jó, én vagyok Siam királya, vagy legalábbis legyek én. Am I? What will you do tomorrow? Mit csinálunk? Hajó. Row my boat? Where did you come from? Honnan jöttél? Róma. Rome. Azt mondja, hogy where did you come from? Jó, Oroszországból szeretettel, Who legközelebb. gave you the right to knock on my door? Tehát kiengedte, hogy kopogjunk, Doris Doris Day? What will you do when I send you away? Azt mondja, hogy... mit csinálunk, ha elküldjük? Ez azt mondja, hogy most kéne a wait until Wednesday, de keddig várok. Lego your ego? Nem ez volt az. Az a baj, más van odaírva angolul, meg magyarul, és tehát erős fordítási hiba. Jó. Én leszek. Am I? What will you do if there's a raid? Rádiózni kell. Tehát az a válasz, hogy ha van egy raid, akkor rádiózni kell. És az nem tudom melyik. Lego your ego? Csak nem ez az. Jó. Who said you were worthy? The old gray mare? What will you do tomorrow? Mit csinálunk holnap? Elevezünk. Row my boat? Where do you want to be tomorrow? Hol akarunk lenni holnap? Az lesz a Róma. Rome. Welcome to L Kids. Oké. Szuper. Lepuskáztuk a netről, mert ez sose